Sziasztok! A görgőzéssel kapcsolatos videóim alatt rendre felbukkan egy-két kommentelő, aki megjegyzi, hogy aki télen kint nem kerékpározik, az nem is igazi kerékpáros. Nos, ebben a videóban nekik szeretnék egy kicsit kedveskedni, és megmutogatnám, hogy én, amikor ráveszem magam, hogy ne idebent tekerjek a Zwiften, akkor kint milyen gúnyákba szoktam kerékpározni, úgyhogy csapjunk is bele, és nézzük meg, hogy én milyen téli ruhákat használok. Bevallom őszintén, hogy a téli bringázás kapcsán nálam a komfortzónából történő kilépés az már a ruházkodásnál elkezdődik. Sajnos nagyon nehezen tudom rávenni magam, hogy egy rövid út kedvéért felöltözzek és kimenjek bringázni, úgyhogy minden elismerésem azoké, akik ezt napi rendszerességgel eljátsszák. Nos, az általam használt téli bringás ruháknak a nagy része az a Decathlonból származik, illetve szoktam vásárolni még a Lidlből is, szégyen nem szégyen. Ott is egész jó ruhákat ki lehet fogni, illetve jó kiegészítőket, ezt majd látni fogjátok. Alulról felfelé haladva kezdjük akkor a sort. Nos, a cipő, illetve a lábfejem védelme érdekében én semmi extra dolgot nem szoktam csinálni, csupán dupla zoknit húzok, és ezzel próbálok védekezni a hideg ellen, valamint magában a cipőben van nekem egy vastagabb talbetét, egy podiártos talbetét, és ez ugye alulról nem fogja átengedni a hideget. Ugyanakkor egy jóféle kamásli az igazából jó lenne, de még nem nagyon találtam meg azt, ami megnyerte volna a tetszésemet, vagy szimpatikus lenne. Ebben egyébként kérném a segítségeteket, tehát hogyha valakinek van egy bevált típus, vagy olyan, amit ajánlana, akkor azt nyugodtan írja meg a kommentmezőbe, és akkor azt meg fogom nézni. Innen felfelé haladva a kritikus pont az a nadrág. Nos, én ezt a Decathlonos nadrágot használom. Ez egy kantár nélküli sima nadrág, egy vastagabb, ezt téli, illetve hideg időre ajánlják, de én inkább azt mondom, hogy egy ilyen 10-12 fok ezt a nadrágot már megállítja, tehát 12 fokban, 10-12 fokban ez már hűvös lesz. Ez egy betéttel rendelkező nadrág, nem volt túl drága, ez az RC100 névre hallgat a Decathlonban, és ennek van már egy kantáros változata, most már a mai fejemmel azt venném, nem is tudom, hogy akkor miért ezt választottam, talán mert pont ez volt készleten a miskolci áruházba, vagy valami ilyen hasonló prózai oka volt, hogy éppen kellett egy, és vettem egyet. Ez nem egy kifejezetten drága darab, ez egy 10-12 ezer forintos összegbe kerül a Decathlonba. Volt egy Lidl-ös hosszú kantáros télinek mondott nadrágom, abban a cipzár az egy szezont se bírt ki, és nagyon hamar szétment az a gatya, úgyhogy azt a verziót nem ajánlom. Ez viszont ugye inkább én egy őszi gatyának mondanám, és egy olyan 10-12 fokig, ehhez mindenféleképpen kell még valami, hogy ez egy téli bringázáshoz alkalmas legyen. Ezt kiegészítve újítottam én be ezt a Rockrider Montis gatyát, ami egy ilyen szűkített szabású gatya, országútira vagy gravelre is simán használható szerintem. Két oldalán van egy ilyen betét, nem tudom, hogy mennyire látszik ez a videón. Ez egy kicsit ilyen vízlepergetősebb betét, illetve az egyik oldalt kapott egy cipzáros zsebet. Ez a zseb lehetne egyébként 2-2 centivel minden irányba nagyobb, és akkor használható is lenne. Ebbe én telefont nem igazán raknék be. Ez is egy nagyon jó, ilyen elasztikusabb anyagból készült, és a belső része az egy ilyen bolyhos, poláros anyag. Ez betét nélküli, tehát ezt betétes gatyára kell felhúzni, úgyhogy ezzel az RC100-assal vegyítve egy teljesen jó kombó, és nem fúj át rajta a szél, úgyhogy ezt bátran merem ajánlani. Ez már egy kicsit borsosabb árban van, ez egy 19 000 forintos gatya. A derék része az magasított hátul, illetve ez is egy ilyen vastag gumírozást kapott. Ezen nincsen semmi egyéb állítási lehetőség, úgyhogy próbáljátok fel és úgy vegyétek meg mindenféleképpen, de ez nagyon jól bevált, és hidegebb időben kiegészítve egy ilyen, vagy egy ehhez hasonló kantáros gatyát szerintem ez egy nagyon jó védelmet tud nyújtani. A felső rész, amit ezekkel a nadrágokkal szoktam kombinálni, az elsődlegesen az egy aláöltözet kell, hogy legyen.
Ebből van többfajta vastagság, illetve többfajta típus. Ez mind a kettő bringás, de használok a Decathlonnak a focis részlegéről származó aláöltözőt is. Az is ugyanolyan jó, ugyanolyan jól használható, talán annyival másabb, hogy ez egy kicsit bővebb szabású. Ezeknek az első számú lényege az, hogy ezek érintkeznek a testfelületeddel, és az ott keletkező izzadtságot azt elvezetik, és nem fog ráhűlni a mellkasodra, illetve a hátadra, hogyha lefelé jössz, hanem ez elvezeti, és ezen fog elpárologni igazából. Ez egy nagyon hasznos, illetve egy eszenciális réteg szerintem, amit mindenféleképpen érdemes a mez alá felvenni. A hosszúujjú mezek tekintetében én régen több hibát is elkövettem, elsődlegesen azt, hogy egy rövidujjú mezt vettem fel, arra felvettem egy hosszúujjú mezt, majd arra egy széldzsekit, útközben öltözködni, meg ezekkel mókolni, az kifejezetten kellemetlen, illetve ez a több réteg, ez mindenféleképpen azt fogja eredményezni, hogy valamilyen szinten be fogsz izzadni, és nem lesz komfortos egy idő után, és főleg akkor fordulhat ez elő, hogy ha valamelyik rétegünk az nem végig cipzáros, tehát egyáltalán le se tudjuk teljesen húzni, nem tudjuk átszellőztetni akármi, úgyhogy erre én úgy gondolom, hogy érdemes figyelni, és lehetőség szerint az éppen az időjárásnak megfelelő felsőt érdemes használni, és ezt lehet még utána vagy egy mellénnyel, vagy egy jackivel, vagy egy szélkabáttal még pluszba megspékelni. Nekem jelenleg 3 darab hosszúujjú felsőm van, ezek közül árérték arányban mutatnám az egyiket. Ez egy Lidl-ös Krivit márkájú, végigcipzáros, ezt talán 3000 vagy 3900 forintért vettem, végig cipzáros, hátul van rajta 3 darab zseb, őszi bringázáshoz ez tökéletesen megfelel, és ez egy nagyon jó vétel volt, ezt bátran ajánlom. A következő, ami szintén a Decathlonból származik, és már egyel komolyabb, az ez a Tribaan mez. Ez elől egy ilyen szélálló anyagot kapott, ezt Dani volt kollégám nyálkás ruhának is szokta hívni, ez az igazi nyálkás ruha, hogyha ránéztek, akkor láthatjátok, hogy ez egy ilyen kis fényesebb anyag, belülről pedig egy ilyen bolyhosabb, ilyen polár jellegű anyaga van, tök jó kényelmes, és egy normál szabású, tehát még az én aputestes testalkatomra is teljesen jó és komfortos, illetve elől is van neki egy zseb, ide telefont teljesen jól bele lehet tenni, és hátul is van rajta még egy cipzáros zseb. Én ezeket a cipzáros zsebeket a mezeken nagyon kedvelem, nagyon nem szeretném elhagyni az igazolványomat, illetve a telefonomat, úgyhogy ezekbe szoktam általában belerakni. Illetve az egyik, sőt a legjobb mezem, amit valaha hordtam, ez az ES16 márkájú dán kerékpáros mez, ezt Norbi barátom nyerte, ez egy nagyon-nagyon jó minőségű, mind a cipzár tekintetében, mind a bélésének a tekintetében, ez egy rendkívül jó minőségű cucc, és ezt nagyon szeretem használni, és egyébként féltem is, úgyhogy sajnos én eléggé féltem ahhoz a dolgaimat, hogy néha beleesek abba a hibába, hogy inkább nem hordom, csak hogy baja ne legyen. Ezt próbálom magamban egyébként leépíteni, elég nehezen megy, de én szeretek vigyázni a dolgaimra, úgyhogy ez egy nagyon jó kis mez. Alul egy ilyen szilikonos gumis részt kapott. Ezen hátul ugyan nincsen cipzáros zseb, de elől ez is a mellkas résznél kapott egy cipzáros zsebet, és ez még így el is van rejtve, úgyhogy tök jól néz ki. Ez a mezvásárlás téma is egy olyan, hogy nagyon sokan nagyon nehezen veszik rá magukat, hogy egy ilyen 19-20-30 ezer forintos mezt megvegyenek maguknak. Tényleg egy fájdalmas összeg tud lenni, pláne hogyha az ember relatíve keveset bringázik kint hideg időben, viszont ha kint bringázol, akkor muszáj, tehát egyszerűen sokkal jobb komfortérzetet biztosít, mint hogyha össze-vissza felvennél mindenféle göncöt magadra, úgyhogy megéri egy ilyen ruhába beruházni mindenféleképpen, azt mondom. És mint említettem, ezekre a mezekre még érdemes felvenni egy széljackit vagy egy szélmellényt,
szélmellényem nekem nincsen, illetve ilyen pehely mellényem se. Nekem jelenleg egy szintén dekatlonos széljackim van, és ez rendkívül hasznos volt. Most is, amikor csináltam ennek az e-bike-nak a hatótáv tesztjét Bánkútról lefelé igencsak ráfagyott volna a D-ra mellyemre, hogyha nem veszem fel ezt a széljackit, úgyhogy ez is egy jó megoldás. Annyi még ezekhez a ruhákhoz, hogy mindegyiknek nagyon eltérő a szabása, és ezért én mindenképpen azt javaslom, hogy érdemes felpróbálni, mert simán lehet, hogy te MS ruhát viselsz, de egyébként ebből az MS rohadtul nem lesz rád jó. Rám is például egy L-es mez az, ami jó, illetve az, amiben komfortosan érzem magam, úgyhogy mindenféleképpen javaslom, hogy ezeket fel kell próbálni. És amit még, ami nem ruha, de javaslom, én vettem egy ilyen kis hátizsákot, illetve én ilyen teknős páncélnak nevezem. Ezt az AliExpressen vettem relatíve drágán, mert ez ilyen 7-8 ezer forintos kategória volt. Ez egy rendkívül könnyű, akár egy mezsebbe is elfér, de hát nem a mezsebbe akarjuk ezt tenni, hanem pont azért használom én ezt, hogy ne a mezsebbe kelljen ezeket mondjuk beletenni. Ez tökéletesen alkalmas arra, hogy egy mezt, egy karmelegítőt, egy ilyen jackit bele tudjál hörcsögölni, ide 2 kulacsot, vagy energiazselét, vagy bármi egyebet bele lehet tenni. Látjátok, ez ilyen hálós, gumis zseb, és a válpántja sem állítható, ez is csak egy egyszerű gumis pánt, olyasmi, mint a kantáros gatyáknak a pántja, tök könnyű, nem foglal igazából helyet, szerintem ez egy jó dolog. Feljebb haladva, ugye maradt a sisak, illetve a fejrész. Nos, a fejrészen én egy Lidl-ös sapkát használok a sisak alá. Ez egyébként egy futós sapka, de tökéletesen jó, teljesen jól védi a fülemet, és amit fontosnak tartok megjegyezni, hogy a fül részénél ez dupla anyag, belül egy polár, kívül pedig egy stretchesebb anyag, mint a mezeknek az anyaga, úgyhogy ez sisak alá tökéletesen alkalmas, és amit nagyon szeretek, és szerintem egy rendkívül univerzálisan használható kiegészítő, az pedig a csősál, amit mindenkinek ajánlok. Nálam mindegyik táskában van egy csősál egyébként. Ebből lehet csinálni fejkendőt, sapkát, hajpántot, akinek van haja, illetve nagyon jó nyakvédelmet biztosít. Ebből is létezik olyan, ami egy rávart polár anyag van rajta. Én azt nem szeretem, abba szerintem nagyon hamar bele lehet izzadni. Én inkább azt a filozófiát vallom, hogy ezt duplán szoktam használni, és általában 2 van nálam, hogyha az egyikbe beleizzadnék, akkor van a mezsebembe egy másik, és akkor azt tudom használni mondjuk lefelébe, és ez maszknak is jó, tehát hogyha nagyon vág a menetszél, akkor fel tudod húzni, és akkor védi valamelyest az arcodat is. Sok embernek az arcürege szokott a húzattól megfázni, én is hajlamos vagyok ilyesmire, úgyhogy ezt igyekszek védeni. A fejvédelemnél maradva nem lehet eleget hangsúlyozni, és most is elugatom, hogy használjatok sisakot. Én télen ezt a Spiuk bukót szoktam használni, és ezt kifejezetten azért, mert régen Norbi barátomtól kaptam egy Vaude, egy ilyen sisakhúzatot, ami már sajnos megkotlott, és azt már ki kellett dobnom. Ennek a Spiuknak ugyanakkor van egy ilyen műanyag héja, amit simán fogok, rápattintok, és akkor a szellőző lyukak eliminálva vannak, és innentől kezdve nem fogja beengedni a menetszelet, hátul marad 1-2 szellőző lyuk, amin keresztül ki tud menni mondjuk a pára, illetve hogyha beizzadna a fejem. Ez szerintem egy nagyon jó dolog, és akinek nincsen ilyen, annak javaslom, hogy vegyen egy ilyen sisakhúzatot. Lehet kapni ezt is a Decathlonban ilyen 4-5 ezer forintért, ilyen fényvisszaverős verzióba. Mindenféleképpen azt javaslom, tehát ne játszatok ninját, ne a feketére menjetek rá, hanem inkább vegyetek minél rikítóbb színűt, ne üssön el titeket az autó. És a fejrésznél maradva, hogy bezáruljon a kör, még egy normális szemüveget is javaslok használni, mert a menetszél az a szemünket is tudja bántani, úgyhogy mindenféleképpen jó, hogyha nem a hátunkon csorog a könyv, hanem látunk is valamerre.
Én manapság már ezeket a fotokromatikus szemüvegeket kedvelem, úgyhogy leginkább azt szoktam használni. És már csak egy dolog maradt, és az nem más, mint a kesztyű. Ez egy Between 500-as típusszámú kesztyű. Ilyen van most már talán Van Riesel márkába, teljesen mindegy, Decathlonos. Én ebből már a második párat nyúzom, és mindenre ezt használom. Tehát ez nem csak a bringás téli kesztyűm, hanem én ezt télen ezt használom. Kocsiról a havat ebben takarítom le. Buszon kapaszkodni is tök kényelmes benne, úgyhogy ezt merem ajánlani. Ez egy jó kis kesztyű. Szilikonos újvégei vannak, tehát érintőképernyőhöz is használható, nem mintha annyira nagyon szempont lenne, de ez egy pöpec kis darab. Úgyhogy összességében ez lenne az, ami az én téli felszerelésem. Semmi olyan nagyon nagy extra nincsen benne szerintem, de mint látható, egy ilyen áruházi szinten meg lehet ugrani ezt a témát, tehát hogyha valaki tényleg ki akar menni télen biciklizni, akkor ezekkel a motyókkal szerintem el lehet indulni. Úgyhogy ez a videó most ennyi lett volna, remélem, hogy találtatok benne bármi hasznosat, hogyha így volt, akkor nyomjatok egy lájkot, és ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!